Sziasztok, srácok, lányok! Én Beci vagyok, és most már reagálni fogunk a Skibidi Toiletre. Tegnap jelent meg az 58, csak már nagyon késő volt, ezért nem nézhettem meg. Nem aludtam. De most megnéztük, és reagálni fogunk rá. Nézzük. Wow. De amúgy azt... Igen. Ja, hát akkor semmi, bocsánat. Az mi? Az mi az Isten volt? Ó, szevasz! Itt van Titan Speakerman. Igen, ott volt a Dafuk Boom. Ott volt a Dafuk Boom. Ott fönt ilyen zölden világít. Az ott a Dafuk Boom. Ott a jobb felső sarokban. Látjátok? Okay. Azt hittem, hogy nem megy a videó. Most akkor megjön. Aha, meg akartad fertőzni. Most már nem tudod. Most körbevették. Ajjaj. Ne. Ez mi volt? Ez nagyon kemény, srácok. És ilyen kameraman. Ilyet csodálkozik, hogy lemaradtam valamiről? Jaj, ne! És ők megcsúsznak le. Hát oké. Elmegyek most egy picit a Robloxba egy játékba, és ott elmondom, hogy én mit tapasztaltam. Na, lépek be a játékba, srácok. Igen. Ezzel fogok most játszani, és ott van, hogy 3x3 titánz, ami egy nagy hülyeség, mert egy titánom sincsen, mert kb. Az összes Game Pass, hogy látjátok, és igen, egy sincs, és hát ja, nem tudom, hogy melyikkel menjek őszintén, úgyhogy szerintem megyek TV-mennel, Big TV-men. Ja, amúgy nem tudom, azt hiszem német nyelvű a játék. Na kérdezzi, ez milyen toilet? Ja, ez az ó, basszus, ez a Toxic Toilet volt. Na hát, ezt pont nem akartam. Az ott mi ugrott? Az valami titán volt. Jaj, valami véletlen megnyomtam. Én amúgy tableten játszok, de remélem, hogy valahogy át lehet a csatornámat rakni egyszer gépre. Az ugye azt tudjátok mi? Hát Titán TV-men. Remélem upgraded. Az nagyon jó lenne. Nézzük. Oh. Igen, az gondolom, hogy mi? De hogy? Alig maradt életem. Nyomogatom a teleportálást. De szerintem amúgy a Siege Defense-be fogok menni, tehát ott jelentkezek. Jó, itt vagyok a Siege Defense-ben. Defense-a. Majd nem tudom. Igen. Jó. Wow. Miért van mindegyik led a föld alatt? Ezt nem tudom. Minden esetre miért? Mert hát nem azt, hanem
ennyit akartam mondani. Hát megint csak 3 cuccot vettek fel egyszerre szerintem. De hol vannak amúgy a... izék? Emotional damage. De amúgy tényleg hol vannak az izék? Most én lövök? Most én lövök, de miért lövök? Ja, amúgy Billy karakterem van. Bárki is kérdezni. Most csúszok egy kicsit. Oda kell mennem. Lelőlök! De szerintem beállítom az igazi skinem. Mármint hát látjátok ott a Billy. És akkor mondjuk beállítom ezt. Igen. Az egyik barátom is játszik. Perez a Dani. Ja, amúgy ne tévesszem meg, hogy ez a nevem, hogy The Last Bacon, mert nem tudom, hogy miért állítottam be ezt névnek, és igen. Jaj, mi az Isten, de megértem. Megöllek. Haha, meghaltál. Supreme Toilet, az meg mi az Isten? Nem, én akartam megölni. Miért kameraman? Vagy kameraman? Én vagyok. Ó, ez te vagy? Most azért kell belső nemzetbe lennem, mert csak úgy tudok tüzelni. Bocsánat. Lehet lőni. Nagyon fáj. Ó, hátul megcsípett egy szúryak. Ott mi van? Ja, ez csak a kamerámnak a... Ne! Elcsúszok. De sokat... Jaj, nem mi történt velem. Jó. Azt hittem, hogy megfertőzött. Ott egy toilet, azt nem akarja valaki megölni? Mert én nem... Ó, kösz. Ez milyen jó Isten ott? De az ott egy toilet. Szia! Na, köszi. Jó, volt egy riválvos. Nok, ahogy Erik mondja. Jó. Szia, Ritgel alsó vonal. Mi az Isten? Jó. Gyere csak ide, support kamaragály. Kiveszem belőled a parazitát. Jó. Bozsonásgásgás. Nem már, én akartam review-volni. Na, el is felejtettem, hogy most a 68. résztől kell beszélgetni. A végén az vicces volt, hogy
a kameraman jött, de a Speakerman már elhúzott. És igen, az nagyon durva volt, amikor így bekapcsolta a jetpackjét, a Speakerman-t, upgraded Speakerman-t, és így elkezdett forogni, és így csinálta. Így ja. És az nagyon durva volt, mert számítottam, hogy nem ölik meg a Speakerman, vagy igen, upgraded Speakerman Titan-t. De arra számítottam, hogy lesebzik, és nem tud majd annyira mozogni, de nem, mert felállt. Most picit itt ugrálok, közben előveszem a fegyverem. Jaj, mi az a dogger? Egy kard, oké. Biztos. Aj. Most ez miért volt egy like-jel, nem tudom. Ott van egy... De hát ott van, senki nem akarja legyőzni. Hát akkor legyőzöm én. Ja, de most... De viccelsz velem? Hát akkor meg kameragáj. De veled most mi van? Téged miért kell megölni? De veled mi van? Mi baja? Hát én ezt nem akarom megölni. Hova mész? Te maci. Ez a maci csinál valamit? Akkor állok a fejen állok. Akkor állok akkor picit a fejét. Mi ez az ability? Ja, like. Ja, hílelem magam. Merre menjünk? Ez mi? Ez egy toilet? Nem úgy tűnik. Kamera guy. Ez mi az? Isten. Jó. Igen. A barátos kivészolát a 8-ról. Ez nem volt annyira izgalmas. Inkább vicces volt. Különben is az mit akartam mondani? Különben is nem volt nagy csata, meg minden, mert ilyen picik mentek a titánok ellen. Jaj, ezt én miért csinálom? Most beszorultam! Jó. De megijedtem. Ja. A Secret Agent, azaz a Defug Boom, ott a jobb felső sarokban, majd visszanézhetitek. Azt már én is észrevettem. Ott egy revive-os. Ja, az én vagyok. Engem nem akar valaki felébe, akkor én magamat. De nem igaz, hogy pont akkor telep. Ez én vagyok. Aj, ne. Igen, tehát a Secret Agent az jobb felső sarokban, az érdekes volt. Igaz, hogy nagyjából már minden ott van Defug Boom. Minden jelenetben ott van Defug Boom. Minden részben, bocsánat, nem jelenet. És ezért az már nem olyan érdekes. Meg hát szerintem új karakterek is jöhetnének már.
Jó, mondjuk most nem kell új karakter, mert mi sokkal jobban állunk, mint a Skibidi. Most ugrálok. Jaj, estem. Vissza kell mennem. De nem igaz. Mit csak? Hú, menjünk innen. Nem kell. Azok mi? Megadom. Jó. Mi az, hogy még mindig 0 coinom van? Jó. Jaj, nem akartam a főimtávot. Hogy átugrottam. Volt az a ilyen sokszorozó PC lehúzás. Hát, köszike. Volt egy toilet. Nem tudom, mi már elment. Itt is felfejlesztett tévét után. Ilyen boxok érkeznek. Give me. Ezeket nem akarod adni? 100 fón. Itt tud a 100 fón. Mi ez a 100 fón? Ez tényleg 100? Nagyon 100. Jaj, hát akkor én vagyok az a fekete kamera. Menet balra a fekete. Az összes, aki... Az milyen édes? Várjatok, áú. Posztvasszír. Milyen poszt? Mi az Isten volt? Most hol vagyok? Soti. Kaptam egy sotit, de hova tűnt a ház? Szia! Skibidi toilet kommandója. Help! Na, kösz! Militant. Hát, ja, már ja nem, nincsen 2. Ó, valaki revívos. De nekem többet jelent az a lábda. Sorry vagyok. Én jó vagyok. Ó, mi volt? Mik az inventorimban van? Nincs. Tehát van egy 100 fónom. Van egy shotgunom. De ez mi a jó Isten a hang? Let's be scriptures. Igen, az mi a jó Isten, és én meg fogok halni. Mi van itt? Az a G-Man 2.0. Na, menj innen. Jó, ez a G-Man 2.0, ahogy mondtam, ami le van győzve, Rubber Toilet. Ez a hívogatás. Inkább nézem TV Woman-t. Vagy hol van a barna? Hol van a barna ruhás? Nézd. Akkor te leszel most. Nézd, itt a telefonomon. Engem szeret! Wow. Jó.
De mi az, hogy itt van ez a titán? Jaj, de megijedtem. Ez nightmare. Jaj, de milyen szerencsés, már kivitt a nightmare. Hát meghaltam. Hogy volt 15 kólyom? Azt valaki mondja már nekem el. Hát akkor nem mondjuk senki. Mi ez az ability? Most lájkoltam egyet, úgyhogy meghaltam. Jó, srácok. Jó, kettök mindegy. Most keltem. Srácok, lájkoljatok, iratkozzatok fel, mert 10 feliratkozó felé tartunk. Ezt csak úgy elmondanám. Már 7 van. Nem tűnik egy nagy számnak, de nekem az. Mert tableten nagyon nehéz videót csinálni. De segítek neki, lehet. Ja, semmi nem érdekel. Jöjj világra, gyere és fuss! Én vagyok a shotgun. Oké, srácok, szerintem mindjárt vége a videónak. Ó, de megijedtem. Mi történik? Nem látok semmit. Nem ezzel kell lőni. Mi az Isten történik? Ja, most nem is ott vagyok. Visszajöttem. De most mi történik? Most semmibe lövök. Noob? Jól vagy? Itt egy speakerman. Veszek fegyót. Get antiparazit. Hé! Ez a titánium toilet. Gyere csak ide! Titán! Jaj, de megijedtem. Itt volt egy másik. Most már nem kell felnem. Meghót. Kitrencsör. A rocket. Szegények. Meg fogok halni. Idő. Ja. Akkor hajj meg. Majdnem meghaltam miattad. Semmibe veszed. Hagyd meg te. Oké. Igazából az 8. rész az nem volt túl sok minden, és nem hinném, hogy nagyon jó lenne, és nagyon izgalmas. A vége vicces volt, amikor jött a kamerában, de a speakerman már mindenkit elintézett. És hát meg szeretném köszönni, hogy itt voltatok ebben a 23 perces videóban, 24 perces videóban, mert igazából alig kellett volna 1 percesnek kellett volna lennie, ha csak megnézem a videót és elköszönök, de ide jöttem a Siege Defendbe és beszélgettem, mert beszéltem nektek. Szóval meg szeretném köszönni, hogy itt voltatok, legyen jó napotok, sziasztok!